Milyen vala ne fulladja? Főnix ásványon. Olyan sarkos ez a kurva izé! Nem tudod ki Szarhó nem tud fölvenni, Nem tudod fölvenni. Nem elég nagy a szád! Jó van, na, igen. Nem férsz hozzá, bazd! Várja, ó is fehér, nem lesz a furcsa. Ja, az húzóra kéne megint, igen. Szobd le! Hát mi nem lehet kivenni, bazd! Szobd már le! Fogd már ezt a... És oda képzeltél. Fogd meg! Rábaszol, mert te utána jössz. Azt meg nem bassza a kurva ágátrogása, bazd meg! Rásztatok oda, adjam bele a fejét. Nem ér! Nem csalunk. Jajjá, belebazd. Bandoljon a faszra is rá! Hé, gondolsítok arra! Ne panírozzá, faszak. Lucifer, az egy csalás. Segítek! Jó, kinyithatod! Ott nem mosakodsz. Szóval, van már 8 nyal. De előbb meg kell inni. Mi az, hogy megmosod magad? Úgy adjuk. Beteg állat! Megint rossz helyre tették. Tedd le a szemüveget, mert nem látsz, bazd meg. Nekem egyik fogam bóti. Műfog. Meg korona, úgyhogy... Hazudod, egy zé. Mire használod nyitót? Hogyan nézzék ki? Fogdál! Hogy jössz? Melyik lesz az első, amelyik kiveszi